Lisszabonban a folyóparttal párhuzamosan futó július 24-e utcán pattanhatunk föl valamelyik különleges városnéző villamosra, vagy a 15-ös számú klasszikus sárga villamosra. Az óceán irányába utazva most kicsit eltávolodunk a belvárostól az április 25-e híd és az azon túlfekvő Belém nevű városrész felé. Első körben a híd alatt szállunk le, hogy a város egy eldugott szegletébe, az Alex Factory negyedbe látogassunk. Innen a főút felől egy elsőre teljesen átlagosnak tűnő kapualjon átjutunk el Csodaországba. A hatalmas és elsőre talán kicsit barátságtalan híd tövében egy korábbi szövetgyár területén alakították ki Lisszabon művésznegyedét. A vasárnapi piac itt új értelmet nyer, amikor is fiatal művészek, tervezők mutatják be alkotásaikat és legújabb kollekciójukat. Az itteni épületeket startupok, helyi márkák és más kreatív fiatalok vették birtokba, sőt ebben a kicsit ipari környezetben még egy különleges hostellel, kávézókkal és éttermekkel is találkozunk. Rövid pihenő után egy utolsó pillantást vetünk a kifüggesztett madaras dekorációra, és indulhatunk is tovább az óceán irányába. A híd alatt a másik oldalon találjuk a villamoskocsi szint, ahol a városban közlekedő valamennyi kötöttpályás járműtípussal találkozhatunk, míg a remíz épületei fölött rendíthetetlenül ott magaslik az óriási híd. Tovább sétálva aztán lakóépületek között találjuk magunkat, és a folyó fölött 70 méter magasan átívelő hidat már itt a kis utcák végén is megpillanthatjuk. Sőt, az egyik kedvenc helyem lett ez a környék, ahogy a New York-i Manhattan hídhoz hasonlóan egy idő után már maguk a pillérek is felbukkannak a házak között az utca közepén. Aztán újra villamosra pattanva még tovább távolodunk Lisszabon belvárosától, és most már a hídtól is. Ahogy begurulunk a hatalmas Szent Jeromos kolostor elé, már is Belém központjában találjuk magunkat. Érdemes itt leszállni és ismét gyalog folytatni a felfedező utat. Belémbe ez a 15-ös számú villamos adott el most minket, és meg fogjuk nézni, hogy hol torkollik bele a folyó az óceánba. Ám mielőtt kimennénk a partra, először közelebbről is szemügyre vesszük ezt a különleges kolostort, amely a 80-as évek óta az UNESCO világörökség része. Elsőként a csodálatosan díszített déli kapuval találkozunk. Érted, ez hogy így elkezdtek menni, és föl. Jézusom! És valóban szinte érthetetlen, hogy ezt az alaposan kidolgozott óriási kaput mindössze 2 év alatt építették meg, rajta meg annyi részlettel. És ez a műremek még csak a kolostor egyik oldalsó bejárata, ami egyébként épp a mögöttem lévő folyó irányába néz. A kolostortól a folyó felé pedig az elegánsan kialakított Birodalom téren át vezet az út. Ám mielőtt a vízpartra érnénk, egy hatalmas márvány világtérképet találunk a lábunk alatt. A 15. és 16. századi nagy portugál felfedezők innen Belémből indultak afrikai, majd tengeren túli hajóútjaikra, és itt láthatjuk, mely partokat pontosan mikor érték el. A felfedezések évszázadainak állít emléket a Felfedezések emlékműve. Az építmény 56 méter magasan emelkedik a folyó fölé. Formáját a jellegzetes portugál hajók iklették, és 2 oldalán az akkor élt uralkodók, utazók, tudósok, térképészek és művészek kaptak szobrot. A parti sétányon a torkolat felé haladva hamar eljutunk a híres Belém toronyhoz, amely az alacsony vízállás miatt most szinte teljesen a szárazon áll. Mint láthatjuk, a késő gótikus úgynevezett manuel stílusú építmény még ma is megikleti a művészeket. Annak idején Vasco da Gama felfedező útjának emlékére épült, és a felfedezések korában ez volt Lisszabon tengerfelüli kapuja, amely védelmi feladatokat is ellátott. Ma is hát szó szerint itt láthatjuk, ahogy a folyó és a tenger találkoznak, bár maga a folyó is olyan hatalmas, hogy gyakorlatilag nehéz megmondani, hogy most pontosan hol van vége a folyónak és hol kezdődik a tenger, de ahogy itt előre elnéztek, ez már egy ilyen kevert víz, hogy abból az irányból érkezik a tenger, tőlem jobbra, és a másik irányból pedig érkezik a folyó, ahonnan ezek a kis vitorláshajók is érkeznek, és valahol itt mixelődik, keveredik össze a sós víz az édes vízzel. De most ugorjunk is át a szemközti partra. Itt a folyó másik oldalán találjuk Trafariát, egy kis halászfalura emlékeztető várost. A távolban a túlparton pedig ott van valahol Belém, ahonnan közvetlen kompjárattal juthatunk át ide.
Érdekes ez az egyébként még Lisszabon belvárosából is látható épületegyüttes, ami kicsit furcsán illeszkedik egy ilyen kisvárosi környezetbe, a ringatózó horgászcsónakok hátterébe. A pálmafa mellett elnézve egy gabonatároló silót láthattok, ami egy mélyvízi terminál hajó kirakodó szerkezetével van összekötve. És bár állítólag ez a legmodernebb ilyen rendszer az egész mediterrán térségben, elég elhagyatottnak tűnik. Különösen, ha a másik irányból is megnézzük, és hát összességében ez egy elég csúnya folt itt a város tengerfelüli bejáratánál. Ettől függetlenül vagy épp ezzel együtt Trafaria egy érdekes kis település, ahol a napközben csendes kis utcák főleg estére telnek meg élettel. Az éttermek teraszán olyankor élő zene szól, és megkóstolhatjuk a különböző portugál hal specialitásokat. Ha nem is egy teljes napra, de egy vacsorára egyszer megéri átkompózni ide. Az esti partszakasz is egészen különleges ilyenkor. Hogyha viszont felszeretnénk fedezni ezt a kisvárost is, a parttól távolabb egy nem túl nagy, de hangulatos templomot, mellette pedig egy tiszta, rendezett főteret találunk. Rajta különböző mediterrán növények vannak, mint ez a különleges Azori-szigeteki fenyő. És ha már belejöttünk a kompozgatásba, érdemes meglátogatni Portugália utolsó nagy vitorlás hadihajóját is, ami egy másik kompállomáson Casillasnál található. Az ázsiai és afrikai vizeket is megjárt veterán jelenleg egy száraz dokkban áll felújítás alatt. Így a hajó normál esetben tenger alatt lévő részei is jól megfigyelhetők, míg a mögötte látható gigantikus vaskapu tartja kint a vizet. Ám Lisszabonban és környékén nem csak kulturális és történelmi érdekességekkel találkozhatunk. Hogyha kíváncsi vagy a közeli óceánpartra is, ne hagyd ki a következő epizódokat sem. Iratkozz fel a csatornámra és tarts velem legközelebb, amikor a városon kívüli nagy folyótorkolathoz is ellátogatunk.